A békéscsabai dárcos lányok éppen egy közös edzésre érkeznek a Csaba-Gyöngye Kulturális Központba. Kovács Viktória, Fió Tünde és Ölei Anna Mária ilyen edzésekkel alapozta meg a hétvégén megrendezett Steel csapat magyar kupán elért sikereit. Mobil állványok felállítása, nyilak előkészítése, melegítés és kezdődhet is az edzés. Az edzésen részt vett a lányok csapatkapitánya, az egyesület elnöke, Fió Tibor is. Klubunk 2008-ban alakult, akkor még női csapatról nem volt szó, csak férfi fronton küzdöttünk a nemzeti bajnoki címért, igaz, azt még ott nem értük el. Egy pár évvel ezelőtt kezdett kialakulni az a kör, amiből már egy ütőképes női csapat lehetett. Tavalyi évben már a Steel csapat magyar bajnokin 5. helyet értek el a lányok, sőt, a Magyar Kupában ezt tovább tudták tetőzni, már a 3. helyen, tehát bronzérmet szereztek. Határ, szünet! A többi sportággal ellentétben a magyar darts terén egy nap alatt eldől a kupa sorsa. Az elindulás nevezéshez kötött, a nevezés pedig ahhoz, hogy az egyesület tudjon kiállítani csapatot. A Békéscsabai Darts Klubban több tehetséges hölgy is célba veszi a táblát. Hozzájuk csatlakozott Balog Éva, a Tiszaföldvári Darts egylet játékosa. A kevés induló közül egy nagyobb arányú vereségbe szaladt bele a csapat a címvédő és országos bajnok Győri DC csapata ellen. Az igazán fontos mérkőzés a budapesti Smile DC ellenfeleként 4 órás maraton dárcot hozott. Az első kört sikerült nekünk behúzni, 9-8 arányban egy igen szoros döntőmeccs következtében. A második kört a Smile DC-nek sikerült 9-6 arányban, és a harmadik legizgalmasabb kört nagyon-nagyon szoros játékban sikerült 9-7-re megnyernünk, és így elértük a második helyet, dobót. Egy 4 órás játékot, ami ráadásul egy rangos hely sorsáról dönt, roppant nehezen lehet fizikálisan és mentálisan is bírni. A csabai lányok e téren is maradandót alkottak, hiszen az első összecsapáson 8-8-as döntetlen után hátrányból fordítottak. A csapatkapitány Ölei Anna Máriát jelölte ki erre a feladatra, amit sikeresen megnyert. Kulcsfontosságú győzelem volt, hiszen a második mérkőzést a Smile DC nyerte, majd a mindent eldöntő összecsapáson, ahol szintén 9 meccset kellett abszolválni, lélekben még jobban egymásra hangolódott a csapat. Hosszú játék során nem csak fizikailag, szellemileg is elfáradnak az emberek, a koncentráció is csökken, de nagyon-nagyon drukkoltam, és nekem ilyenkor mindig az jár a fejembe, hogy most dobod be, csak egy hajszál, és az a hajszál az megvolt a végén, és az igazából fel se fogtam, tehát az volt nálam az első gondolat, hogy hála a jó égnek vége van, és utána ugrott be, hogy hát nyertünk. A csapat Magyar Kupa második helye után nem lehet más a cél, mint az, hogy a nemzeti csapatbajnokságban is hasonlóan szép helyezést érjenek el a békéscsabai lányok.